Jó. Otthon elmondhattam egy szépet. Nem tudtam, de hallottam valami kobogást. Kinyitottam, senki sem válaszolt, mert benéztem, de mégiscsak azt hallottam. Végül is oda mentem, zárolt az ajtó, most már maga hallottam. Brum brum, engedjenek be! Aztán már beszálltam a kulcsot, olyan mérgesek voltak. Bezárom az ajtót! Aztán beengedtem egy zenét, Fischmelder volt, engednem érdeket, azért is rátok lettem. Ezúttal egymással alszunk, annyira megszerettem, hogy már nem dobom el, már nem dobom el. Az ajtót, mert most nagyon fáradt. Ezért kinyitottam az ajtót, senki sem állott. Nézd a földre! Benéztem ezért a földre, láttam, ott volt egy kis hangya. Beengedtem, egy kacica és kopogott már így. Hallottam, kinyitottam, megint lenéztem. Ott volt egy kis kacica, egyre nagyobb állatokat, aztán már egy zsiráf jött, egy elefánt, aztán már egy mamut is jött, aztán úgy gondoltam, én is veszek egy többfejet. Vettem is egy többfejet, egyel kisebb volt, nem fért rá, nem fért bele a cipőn. Úgy gondoltam, hogy lábtartónak, de túl nagy volt rám, sarkam se, se az oldalra, se az orra sem, én a lábomba. Most egy durvább gitározás fog jönni. Tényleg hol van a mikrofonom? Mert azt a apu tudna tartani, és akkor tudnak énekelni. Vagy úgy, így, hogy most akkor... Hát gyorsan jön. Ez most vagyok, én is járok mindenhová, tényleg. 1, 2, 3, 4, én egyszer jártam valahová. 1, 2, 3. Egyszer elszámoltam egyig, aztán jött a 2. Úgy gondoltam, 6 jöttem, elszámoltam már is. 6-ra jutottam, aztán mondtam, 1002 jön. Mondtam, aztán 10 jön, mondtam, aztán 1 jön. Gondoltam, így nem lesz jó, ezért ezt gondoltam. Mondtam magamba, nem kellett volna. Elszámoltam 21-ig. Mi az a logikus? Tényleg a logikus gondolat mellett röjjük egy dalt. Ez most a logikus gondokról fog szólni. De ez nem jó, ez most nem jó. Nem jó. Süss fel napot, elpróbálja. Süss fel nap, fényes nap, gyertek alatt bújj. Most egy picit máshogy fog szólni. Süss fel nap, gyertek alatt bújj, mert még végig. Jó, tényleg, szóval jól tanultuk. Süss fel nap, fényes nap, bújjon el a hideg süss
Igen. Jaj, de jó. Come on, ez most olyan túl, ez most árán vissza, ez most Hát már valamit tanultál? Ez csak delta. Ja, nagyon szép.